Szép jó estét, vagy napot, vagy reggel, teljesen mindegy, hogy hol tartózkod ezen a szép bolygón. Planta Kivica vagyok, és Isten áldjon mindenkit, aki itt van ma velem. Micsoda történések, mi történik ebben a kriptovilágban? Úristen, megyünk nullára, a bitcoin megint megy, az egész kriptó megy a kukába. Vége, nem is fogok csinálni már videókat tovább. Hát nem olyan egyszerű a történet, és úgy döntöttem, hogy egy kicsit jobban beleássak ugye a tényekbe, és nézzük meg igazából, mit mond ugye a pánik oldal, meg mit mond az az oldal, aki halál biztos abban, amit csinál, és hát én gondolom ehhez a másikhoz tartozom. A pánik oldal az viszont mindig ilyenkor temeti a bitcoint, már jó sokszor eltemették, most is ezt csinálják, de a bitcoin köszöni szépen, ugye még mindig 16.500 dolláron járkál, és köszöni szépen még mindig jó van. De el kell mondanom nektek, hogy az, ami most zajlik, arra szükség volt, de nagyon sok videót néztem, vannak nagyon sok olyan feltételezések, ami szerintem nem állják a helyüket, és vannak olyanok, akik olyanok, mint a buldogok, hogy ugye mélyebbre és mélyebbre ásnak, és ugye ilyenkor kezdenek kipatyogni a csontvázak a szekrényből. És hát elmondom mindjárt, tudom, hogy a Brazília-Szerbia játszik most, és sokan azt fogják nézni, de lehet, hogy a későbbiekben érdekes lesz ezt is megnézni, ha érdekel persze a kriptó, mert hát ez nem lesz rövid videó. Sajnos nem tudom sehogy sem megcsinálni röviden, mert azért itt jobban kell belemászni a dologba, hogy mindenki megértse, hogy miről van szó. És én úgy érzem, hogy ha én már kriptó videókat csinálok, akkor itt igazából az a feladatom, hogy minél többen megértsék, hogy per pillanat mi zajlik a kriptovilágban. És akkor majd persze közben jönnek a saját gondolataim, saját rálátásom erre az egészre. Én mit gondolok? Tisztelem nagyon sok youtubert, aki már körülbelül azóta csinálja videókat, mint én, főleg ugye angol száz nyelven, akik csinálják, akik vagy Amerikában élnek, vagy Ausztráliában, vagy bárhol a világon, de angolul beszélve csinálják a videókat. Sokat tanultam az évek során tőlük, és igazából úgy érzem, hogy ezeket a dolgokat kéne átadnom nektek, és ezt nem tudom másképp megtenni, mint hogyha azokat, akiket úgy látom, hogy azok az emberek, akik a legjobban tudnak utána nézni a dolgokat, akik a legjobb kapcsolatokkal rendelkeznek a hagyományos pénzügyi világgal és a kriptovilágban, talán azoknak a videói hatnak legjobban rám, és alakítják az én gondolkodásomat erről az egész kriptotörténetről, és bele is kezdek, tehát lehet kávét megfőzni, mert nem lesz egy rövid videó, úgyhogy neki is kezdek. Tehát én szerintem Mark Moss volt az, aki ezt az egész FTX csőd történetet a legjobban úgymond kivesézte, és először meg kell ezt értenünk, utána rámegyünk az Altcoin Daily-nek a videójára, amely nézi, hogy a kaszkád reakció, tehát a dominó effektus hogy hathat tovább ugye az egész kriptopiacra, és el fog hangzani itt egy sok elég érdekes dolog, és aztán a végén persze én is elmondom erről az egészről a véleményemet, és mindenki döntse el saját maga, hogy tulajdonképpen mi legyen, és hát ahogy a bitcoin Jankó azt mondaná, hogy masiniszták, menjetek és kutassatok, kutakodjatok, vagy nem is tudom, hogy mondja, ő viccesen tudja megmondani, én nem. Én akkor vagyok vicces, amikor össze-vissza beszélek, tehát nem tudom magyarul, hogy kell kimondani bizonyos dolgot, azt akkor
elmegy a levegőbe, de mindegy. Kezdjünk, jó? Fordítás azért az jól szokott menni. Tehát először kivesézzük az FTX történetet. Evidence that FTX was a deep state plan to capture cryptocurrencies. A bizonyítékot szeretnék most feltárni előbbetek, hogy az FTX skandál és a csőd az tulajdonképpen egy úgymond kormány által elindított belső történet, amivel az egész kriptovilágot csődbe akarták vinni. Now, the cryptocurrency market has gone crazy with FTX blowing up the entire ecosystem Tehát teljesen megörült a piac, ugye, ahogy az FTX bedőlt. past week. And the amount of information exposing the negligence and the fraud around Sam Bankman-Fried És egyre több bizonyíték mutatja azt, hogy egy teljesen nem törődömség és tulajdonképpen csalás övezte az egész FTX-et. SBF as he's known, and FTX and Alameda is almost never ending. But És tulajdonképpen ez a FTX és az Alameda sztori szinte vég nélküli. what if this wasn't a big fraud or an De mi van, hogyha ez nem egy nagy csalás volt? innocent mistake, but instead És nem is hiba volt, hogy elkövettek bizonyos hibát, it was a deep state operation hanem igenis a kormány által vezetett operáció, to capture cryptocurrency once hogy a kriptopiacot teljesen bedöntsék. and for all. So the state, Egyszer és mindenkorra. elites, and the powers that be can maintain their power És hogy a háttérhatalom továbbra is fenntarthatja a saját hatalmát. and grasp over money and És capture átvegye a pénz feletti uralmat, ahogy eddig is mindig volt felette. crypto for good. És hogy megszabaduljon a kriptótól egyszer és Well, in mindenkorra. this video, I'm going to break all this down and lay Ebben a out videóban mindent the elpróbálok nektek receipts, as magyarázni. I call them, showing the endless rabbit holes underneath FTX and the deep state plan, including who was behind FTX Még azt is meg fogom mutatni, hogy ki állt mögötte, and their sister company Alameda. és a társ cégébe, a testvér cégébe az Alameda. Backed them, what their ties were with the government Milyen a kapcsolatok voltak a kormánnyal, and globalists, what the és milyen kapcsolatuk volt a globalistákkal. ultimate plan was, the goal of using the state and regulations to capture crypto, and how it all came crashing down. But it's not over yet, so let's go. És ugye mindennek ennek hatására ugye láttuk a FTX-nek a bedőlését, és még mindig nincs vége. All right, welcome back. We are going to wake up more people with this video Tehát nekem a feladatom, hogy fölébresszek minél több embert, for sure. We are going to expose tehát what ugye the az alvó birkákat, deep state is doing with regulations inside és the majd meglátjuk, hogy igazából ez a háttérhatalom mit akar megcsinálni ezzel a sok szabályozással és cryptocurrency dologgal, ami space. történt. I'm about to blow your mind. I'm asking in Teljesen el fog szállni az agyatok ettől. advance if you could just take this information, think about it for a little bit, and then go discuss with other people. Now, Úgyhogy igazából rágjátok meg egy kicsit ezt az információt, amikor meghallgassátok, és akkor tárgyaljátok is meg azokkal, akikkel meg tudjátok ezt tárgyalni. before I jump into this video, I want to say real quick, I'm looking for you. I'm looking for people like you. És mielőtt elkezdeném, szeretném elmondani, hogy felveszek embereket, olyanokat, mint te, aki nézed ezeket a On videókat. my team, we're looking for copywriters, we're looking for researchers, we're looking Tehát keresünk kutatókat, keresünk olyanokat, akik jó anyagokat tudnak for közzétenni, media people. If tehát you'd like média embereket. to work in the Bitcoin macro, És aki akar ebbe az én környezetembe, bitcoin környezetembe dolgozni, azt Crypto, freedom. töltsön ki egy bemutatót, egy curriculum vitálét, tehát ugye egy, space, then come join my team. There's a link down below. You can check it out. Also, tudjátok, ugye az önéletrajzot is kész, és akkor lehet having a jelentkezni. live presentation. I do them about every other month, where I have a big chart of what I think the Fed, the central banks are going to do. Úgyhogy elég nagy szinten kutatok, és elég sok emberem van már, aki próbálja ugye ezeket a információkat összeszedni számunkra. How we're going to respond. There's a link down below if you'd like to come join me. I'm doing a live presentation with live Q&A. Check Élő out prezentációkat csinálok, that link down below. kérdés felelekre, ilyenekre is I'd love to have you if you'd like to know what I'm úgyhogy calling the central bank's playbook
hogyan akarják a központi bankok ugye a forgatókönyvet levezetni. 2.0. All right, now let's go ahead and just jump right into the video. And we're going to dig into FTX, but I did a video last week explaining how it worked. Hát ugye múlt héten csináltam egy videót tulajdonképpen arról, hogy az egész FTX hogyan működött. FTX and their sister company Alameda. És ugye a testvér cégével Alamedával. Created this environment, how they created value out of thin air. So I'm not going to Tehát ugye csináltak egy értéket tulajdonképpen a levegőből. Cash all of that. I already did it in a long video. Ebben a videóban nem fogok belemenni, mert ugye abban a videóban elmondtam. I'll link to it at the end if you want to watch that to learn how it worked. But now És most itt megállok egy pillanatra azért, mert ugye én tudom, hogy miről van szó, és miért jó ez, ami megtörtént, ez nagyon sajnáljuk, ugye szerintem mindenki a kriptovilágban, aki tevékenykedik, sajnálja azokat az embereket, akik ott tartották a coinjaikat. Nekem is a Celsius Networkon bánta az egész, de majd meglátjátok, hogy a Celsius Networkot is az FTX vitte csődbe, a Terra Lunát, stb. Tehát mindent le fog vezetni. Tehát sajnálom azokat az embereket, de viszont ez egy nagyon jó dolog, ami történt, mert tudjátok, a nehéz helyzetekben, amikor minden rosszul megy, akkor az összes gaz eltűnik. És egy $60,000 értékű bitcoinnál, amikor hallelujázik, és amikor már 3000 milliárd dollár benne volt a piacba, akkor jöttek a csalók mindenféle cégekkel, coinokkal, pump and dumpokkal, ugye megvetették valakivel, influencert kifizették, sok hülye megvette ugye a coinokat, annak idején velem együtt, és utána meg bedobták az egészet, és viszontlátásra, és csomó ember bukott pénzt. Na most az ilyen helyzetekben, amikor egy ilyen dolog történik, ilyenkor az ember százszor átgondolja, hogy mit csinál, hogyan. Én látom az elmúlt hetekben, hívogatnak az emberek, rakják kifele a pénzüket a tőzsdéről, nagyon helyesen teszitek, csak walletba stakelnek, tehát kezd kipucolódni a piac, és ezt igazából szívességet tettek nekünk, be akarták dönteni a kriptovilágot, de szívességet tettek nekünk, megyünk tovább, jó? I want to expose who's behind it and what this real ulterior motive is. Okay, so first of all, the media loved FTX. Tehát a média imádta az FTX-et. They blew them up. They were the darling, so to speak. Tehát a média szinte a barátnőjük volt. Every financial person was talking about him. The big VCs. Csomó ilyen nagy pénzügyi szakember beszélt erről. They all invested into him. You know, we hogy got mennyi pénzt fektettek bele. Mr. Wonderful Kevin O'Leary with lots of money, all the big VC firms in there. Nagy ilyen befektető társaság cégek. You know, athletes like Tom Brady. Akkor különböző atléták, tehát nagy sportolók. And his wife Giselle, they're invested into it. Of course, the financial elite on TV, Jim Cramer. És ugye mindenki ismeri, aki figyeli a CNBC-t, tudja, hogy a Jim Cramer ottan az őrült pénz műsorával már több évtizede ott van, ő is ugye befektetett. He says that Sam Bankman-Fried, SBF, doles out credit lines to save crypto institutions. He's the new JP. Tehát itt van, hogy mit twittelt ki, tehát hogy maga Sam Bankman-Fried, ugye a scam Bankman-Fried, már úgy hívják, ő olyan dolgot tudott létrehozni a kripto intézményeknél, hogy szinte azt lehet őt új JP Morgan banknak hívjuk. Morgan. So he's like trying to make a king. Oh, tehát he's the egy királyt akartak belőle csinálni. guy. He's the best. He's Hogy ő a legjobb. smart, right? So everyone started building Tehát him ugye, up. Of course, nem értitek, tehát fényezték az FTX-et. Fortune magazine És ran him magát on a the cover, fickót calling is. him the next Warren Ott Buffett. van, a Fortune magazine is azt írta, hogy ő a következő Warren Buffett. I mean, everybody was trying to say this is the smartest guy, this is the guy, the next guy, the king, etc. He was going around rubbing shoulders with celebrities as well as politicians. És azt mondja, nem csak, hogy különböző celebekkel tartott mindenfelé ilyen podcasteket, hanem találkozott, itt van Bill Gates, Bill Clinton, meg a Tony Blair, ugye. With Tony Blair, Bill Clinton. Ezek ugye tudjátok, a angol miniszterelnök, meg Amerika elnöke, volt elnöke. All together, cozy, buddy. És ők mind nagyon jó pajtások voltak. For legitimacy and more. We'll come back to that in a minute. So everybody was building him up.
He was the guy, Tehát the ugye wonder kid. But fölépítették where did nagyra, these people come from? Who de azt is mondja, nézzük akkor kik is ők. Ki áll mögöttük? behind all of Tehát it? mert mindig azt kell nézni, hogy ki áll mögöttük. And that's what we're going to dig into for a second. So, a gang of kids. This is what has come out Hát ez egy gyerekek bandája tulajdonképpen. since. There's an article written right here. It says that Itt Sam vannak a cikkek, hogy ugye a Sam Bankman-Friedman egy gyerekbanda a csapatot hozott össze, Bahamákon, ahol mindenki mindenkivel, nem mondom ki azt a szót, de azt csinálta. Bankman-Fried, SBF, his crypto empire was run by a gang of kids in the Bahamas. És ugye hol csinálták ezt Bahama I'm not going to szigeteken? dig into that. That's De a nem whole fogok belemenni a részletekbe, hogy ki kivel randizgatott, meg mit csinált. another rabbit hole of some really weird Az stuff. egy olyan nyúlüreg, amiben nem nagyon akarnék már belemászni. I don't really want to go into that, but it was a gang of kids. So how did this gang of kids manage to build the second largest cryptocurrency És akkor egy kérdés felmerül ilyenkor, hogy akkor hogy lehet, hogy ez a gyerekbanda Bahamákon összehozott Amerikába második, nem is Amerikába, az egész bolygó második legnagyobb kriptotőzsdé. exchange? Now, I'll come back to this, but the Majd first largest visszatérek erre. cryptocurrency exchange is Binance out of China. Tehát a Binance ugye az tulajdonképpen a CZ ugye az kínai, The second one is out of the United States. There's something és going on most milyen furcsa ugye a másik legnagyobb meg, hát hogy az Egyesült Államokból. there. But how did this gang of kids, so to speak, that all like to party and date each other in the Bahamas, how did they És manage ezt már hogyan tudtak ezek ennyi pénzt bevonzani és get létrehozni the ekkora second largest birodalmat? cryptocurrency exchange in the world and rub shoulders with the world's most connected and political elite? És ugye kapcsolatba lépni a legtöbb kapcsolattal rendelkező, politikai kapcsolattal rendelkező emberekkel. Is behind it. Tehát ki áll So, mögött? as I explained in the other video, which I'll link to at the end, there was a sister company. There was FTX, and then there was Alameda. És ugye van egy másik videó is, ahol az Alamedáról beszéltem, ugye az a testvércége volt a They worked FTX. together to fraudulently make valuations. Now, Tulajdonképpen ők ketten csalták ki az embereknek a pénzét. Alameda was run by his girlfriend, Caroline, and just so you can see who was really behind it, És- here's Caroline right now. Let's just hear Azt mondja, nézzük meg tulajdonképpen, hát ki vezette az Alameda Groupot, ugye, ami hatalmas nagy cég volt. Hát az ő barátnője, a Sam Bankman-Friednek a barátnője, aki itt látjuk a közepén, nézzétek meg. directly from her. Amúgy valaki beírtatja, megnézitek mind a kettőnek a képét, meg is érdemelték az emberek, hogy odaadták nekik a pénzt, ugye, hogy elbukják, de ez egy kicsit durva megfogalmazás. Mert azért láttátok, hogy mekkora média, mekkora hype volt körülötte, hogy ez milyen hiper-szuper. De nézzünk ugye a valós dolgokat, ássunk mélyebbre. Yeah, absolutely could pull it off without my math degree. Hát igen, azt mondja, én tulajdonképpen matekból nem is hogy hívják Magyarországon, aki elmegy a milyen érettségire. Tehát nem tudtam érettségizni matekból. Use very little math. Use a lot of like elementary school math. Tehát általános iskola matekot használok. Comfortable with risk. És abszolút nem ismerem a It's rizikót. very important. Ez We nagyon tend not to fontos. have things like stop losses. I think Tehát those teljesen aren't azt necessarily gondolom, great. hogy az ilyen stop loss, ugye ez egy olyan fogalom a tőzsdén, hogy ne veszítsél több pénzt, mint amennyit beterveztél. Risk Ugye management tool. mi a trying to francnak használjuk, tehát én szerintem teljes fölösleges használni. think of a good example of a trade where I've Meg lost a tudnék ton. mondani olyan példát, hogy amikor nagyon sok pénzt elbuktam, Well, I don't know. I probably don't want to go into specifics hát too much. a részletekben nem akarnék belemenni. All right, so you heard it Tehát directly hallottátok. from the CEO Tehát ő volt az igazgatója of Alameda, az Alameda csoportnak. market maker, supposedly the most sophisticated, the most advanced market maker. Tehát ő nagyon fejlett és nagyon, ugye úgy adták elő, hogy nagyon fejlett, nagyon jól működő cég. Trading company, investment company, $10 billion. She 10
milliárd dollárt kezeltek. Granted, talking about how she doesn't use complex math. És ő arról beszél, hogy nem is érti a komplex matekot, She doesn't use stop hogy losses nem használja a stop loss-t, for risk management. hogy a rizikót menedzselje. And that's who was running the money. She also Tehát ez volt az, aki ugye kezelte a pénzt. things like this, just so you know. She posted this on Twitter. Nothing like regular amphetamine used to make you appreciate how dumb a lot of normal, non-medicated human experience is. És még ugye kiposztolt egy ilyen hülye tweetet ugye a Twitteren, hogy hát amfetamint kell használni ahhoz, hogy tulajdonképpen lássad, hogy milyen az emberi, hogy érzékelni az embert. Hát magyarul drogoztak. So we got kids, Tehát ott vannak gyerekek, drug addicts, akik tulajdonképpen drogoznak, don't know what risk management is, halvány gőzük nincsen arról, hogy mi a rizikónak a menedzsmentje, managing tens of billions of és több 10 milliárd dollárt kezeltek. dollars. But who is actually behind this? De And that akkor is nézzük valójában, ki áll ez mögött. the question. And Hedgeye ran a video here that kind of broke some of this down. Let's go ahead and play this video. Hogy lássátok meg ezt a videót, annak idején ez a fickó, ez a Beckman tulajdonképpen csinált egy ilyet, és a kérdező az a Mark Kohode volt, tehát az egy ilyen piackutató. How does this guy, how does he keep doing what he's doing? Azt mondja, hogyan csinálja ez a fickó azt, amit csinál? Ugye kérdezte a Sam Bankman-Friedtől. When anyone tries to pin SBF down on where he made his money, you Tehát bárki, aki próbálja valamilyen szinten megtudni, hogy honnan csinált ő ennyi pénzt, can't get a cogent answer. And nem kap semmilyen normális választ. his trade, you needed real money up front in the place on this country crypto Mert tulajdonképpen kellett, hogy legyen valós pénz ahhoz, hogy egy ekkora birodalmat fölépítsenek. arbitrage to make big money. Right. And it's simple things as who financed you. Tehát Because nagyon egyszerű kérdés, hogy ki az, aki pénzelt téged. you clearly didn't have the money. Mert egyértelmű, hogy nekik, gyerekeknek hát nem volt pénzük. Partner is a guy named Gary Wang. És ő azt mondta, hogy van neki egy partnere, akinek a neve Gary Wang. And no one can find shit on Gary És szart se lehet találni erről a fickóról. Wang. And he's on the board of advisors of Sequoia. And Tehát a Sequoia valamilyen cégnek a tanácsadói listán van, shit you not. You look up Sequoia stuff, there's a picture of Gary Wang és ott van egy kép Gary Wangról hátulról. of his back facing a computer. There's no picture of Gary Wang. Tehát nincs is kép erről a Gary fickóról. Wang is the same CTO or the Chief Technology Officer of FTX? Tehát ugyanaz a fickó, aki elvileg a igazgatója az FTX cégnek is? Allegedly. Igen, többi valószínű. But there's a Chief Regulatory Officer of FTX. És regulatórium, tehát ugye aki a szabályzati könyveket nézi, tehát ugye a FTX-nél volt. And his name is Dan És Friedberg. annak a fickónak a neve Dan Friedberg, Dan Friedberg poker scandal. és hogyha rá googliztok arra a fickóra, ő arról híres, hogy volt egy póker skandál, tehát ugye egy ilyen csalás. Of, I don't know if it was Ultimate Bets or one of those Me Too sites where they basically cheated against players. Tehát tulajdonképpen csaltak a pókerjáték közben. So there was lots of stuff going on here. Lots of shady people. Tehát elég sok szürke emberke és szürke dolog zajlott itt az egészben. Gary Wang. Who is this guy? Tehát ki ez a Why Gary Wang? do we only see the back of his head and not the front of his face? We don't really know who he is. And Dan Friedberg. És ugye Dan Friedberg, és ez a CRO, most ne jegyetek meg, hogy ez a Crypto.com-nak a coinja, ez a rövidítés, ugye, hogy ő volt a Chief. Officer. Yes. Tehát ugye ő volt egy igazgató, In charge of regulations. aki a reguláció, tehát a szabályzati dolgokat vizsgálja. Very Tehát shady vizsgáló past biztos with nevezzük ultimate bets. úgy. Now, what's important about ultimate bets is that
what they were accused of is having this God code where És they ugye őt megvádolták azzal, hogy van valamilyen isteni kódja, could see the hands, they could see the cards of all the players. és ő látja a kezeket az összes játékosnak, So there was a back door. és tulajdonképpen az egy hátsó ajtó volt, amin megnézték a többi játékosnak a lapjait. They could bet against them. És tudtak Now, tulajdonképpen állandóan nyerni. he happens to be the chief regulatory officer És ez a fickó tulajdonképpen a szabályzati ellenőr. Tehát of FTX. az FTX-nek. Interesting. Ez Who nagyon else is érdekes. behind it though? Well, let's take a look at his parents. Na, akkor nézzük meg a szüleit. Some very coincidental things here. Now this might be coincidence. All right, I'm gonna draw Jó, you azt mondja itt, ez valóban lehet, hogy teljesen véletlenség, de azt mondja, azért nézzük meg. attention to that. So, April 25th, 2019, Biden announces his presidential campaign. Tehát április 25-én 2019-ben a Biden bejelentette, hogy elindul elnöknek. 13 days later, SBF, son of Barbara Fried, co-founder of political fundraising organizations, launches FTX crypto. 13 nappal később a Sam Bankman-Fried, ugye, aki a Barbara Friednek ugye a fia, tehát ugye a fickó, elindítja az FTX kriptotőzsdét. exchange. Maybe coincidental. The exchange is an overnight success and SBF becomes the biggest donor to Biden. És ugye ez egy éjszakán keresztül tulajdonképpen sikertörténet lett, és a Sam Bankman-Fried lett a legnagyobb donorja a So, Bidennek. I don't know. Maybe there's something there, maybe there's not. But let's Tehát go ahead lehet, and hogy van valami mögötte, lehet, hogy more of nincs. the dots that we have here. Menjünk tovább. So let's take a look at the parents for a minute. Nézzük meg a if you notice, szülőket. SBF, Sam Bankman-Fried, has a hyphenated last name. Why? Well, because both of his parents kept their original names because they were Azért ilyen a neve, mert mind a két szülő megtartotta a családi nevét. accomplished in their careers. Well, what type of Mert career nekik fontos volt a karrierjük szempontjából, hogy megmaradjon a nevük. were those? Hát Well, let's nézzük. take a look at that. So we can see Barbara Fried, for example, which is his mother, they're both attorneys. Tehát mind a ketten ügyvédek, tehát ugye az anyukája, a Barbara Fried, And she was in charge of distributive justice in the areas of tax policy, tehát ugye adózási részben tevékenykedett, and property theory. property, tehát ugye ingatlan teóriában, és politikai teóriában tevékenykedett. Tax policy. Keep that in your mind. Azt mondja, And ezt we have his father, tartsátok Joseph fejbe. Bankman over here, also a professor of law. And És ugyanúgy ügyvéd, tehát az apja is ügyvéd, he was in the role of tax in the structure of Silicon Valley ő startup. még viszont az adózási struktúrával a Silicon völgyben és a startup cégeknél. Okay? How government might control the use of tax shelter. Tehát, hogy hogyan tudja a kormány használni a adót úgy, hogy a kongresszus előtt tudjon tanúskodni, és megtalálni azt, hogy hogyan lehetne a készpénz gazdaságot még jobban azzá tenni, hogy ugye, hogy az adót le lehessen, be lehessen szedni a kormánynak. He ran initiatives to end cash. Tehát ő tulajdonképpen olyan indítványokat adott be a kongresszus felé, hogy szüntessék meg a készpénzt. Crack down on tax fraud. És így tudnák akkor ugye egyértelműen a adózási részt megoldani, mert akkor nem tudna senki csalni, hogyha minden digitális lenne. Both of his parents were involved in that. Both professors. Tehát mind a két szülő be volt vonva ebbe a dologba, mind a ketten ügyvédek. Both accomplished in their own right. Both of them collectively were also massive donors for the Democratic Party. És mind a ketten nagy donorok voltak a demokrata pártnak. What's called bundlers, so they would gather large Tehát amounts of money. lobbiztak, ugye ez Amerikában a lobby, én azt nem megnevezném úgy, magyar a legjobb szó a lobbizásra az lenne, hogy hát lefizetik.
Tehát lefizetik a politikusokat, hogy nekik dolgozzanak. Erre nincs jobb szó, tehát én soha nem is értettem ugye ezt az Amerikában, hogy ez hogy működik, ez tulajdonképpen törvényesen lefizetnek valakit, ennyi. And donate to these super PACs. So they were very connected. Now, on top of that, that's SBF's parents. What about his girlfriend Caroline? De akkor nézzük meg a barátnőjét is. His parents who ran, Caroline ran Alameda, the sister company. Well, it just Mert so hát ugye a happens barátnője vezette a Alameda céget. that Caroline right here, her father right here is Glenn Ellison. And it just so happens that Glenn Ellison worked under Gary Gensler. És milyen érdekes az, hogy az apja, Glenn Ellison, ő ugye egyetemi professzor volt a technológiai egyetemen, ugye MIT-n, és kinek dolgozott? A Gary Genslernek, aki a SEC-nek, tehát ugye a pénzügyi szervezetnek, tehát ellenőrző szervezetnek Amerikának az elnöke. And Gary Gensler happens to be the head of the SEC, Securities Exchange Commission. So Gary Gensler used to work under Glenn Ellison, who is the father of Caroline, who is the boyfriend-girlfriend of Sam Bankman-Fried from FTX. Hát azért látjátok az Also interesting about összeköttetéseket. that is Sam Bankman-Fried graduated from MIT. És milyen where érdekes, hogy ő is az MIT-n ugye ugyanúgy diplomát szerzett. both Glenn Ellison and Gary Gensler were both professors. És mind a ketten professzorok. Lots of dots to be connected here. Tehát elég So sok who is dolog, amit lehetne összekötni. behind this? Gary Gensler, head of the SEC, Tehát ki van mögötte? Gary Gensler, aki az SEC-nek ugye az elnöke, the Democratic Party. a demokrata pártnak ugye a donora. Keep digging and see if any of Hát these ássunk dots tovább bele a dologba, nézzük, hol vannak a további kapcsolatok. actually connect. How about if we go even bigger than that, past the Democratic Party, Tehát mi van, ha még nagyobb dologba belemegyünk, tehát még nagyobb, mint ami valójában történik. past the regulatory bodies in the United States, and what about the globalists? All right, so we can see that FTX is a World Economic Forum partner. És nézzétek meg, ugye a Világgazdasági Fórumnak az FTX partnere volt. Pretty interesting. Persze, amióta ez megtörtént, azóta tulajdonképpen ezt törölték az oldalról, csak hát ugye a internet nem felejt. The World Economic Forum website, since been scrubbed. Of course, the World Economic Forum does that when they don't want to be associated with anybody else, but we can see, thankfully, that the web archives keeps Hát a ugye a record. web archívumokban azért csak meg lehet találni. In addition, we have Sam Bankman-Fried's brother, or Gabriel Bankman-Fried, and we És can see that nézzük he tovább, ugye a Sam Bankman-Friednek a testvére, is also politically motivated. He ő is created politikailag motivált volt, something called Influence Watch, Guarding Against Pandemics, and it's a left-leaning advocacy created in 2020. tehát It's egy from the website. baloldali tulajdonképpen támogató weboldalt hozott létre, ami 2020-ban jött létre. A left-leaning advocacy created in 2020 to support legislation that increases government investment in pandemics. És ugye a befektetés a járványba, ugye They want to push more policies and more regulations to minél több regulációt és szabályt akartak It was created to létrehozni. support a specific proposal by the Biden administration to allocate $30 billion in federal funding. És ugye, milyen érdekes, hogy 30 milliárd dollárt akartak erre Let's félretenni. create some organizations to go get some of that $30 billion from the government. Hozzunk létre valami hülye szervezeteket, hogy megkapjuk a kormánytól ugye a pénzt rá. Grifters, yep, founded and is funded by cryptocurrency billionaire Sam Bankman-Fried and directed by his brother Gabe Bankman-Fried. Which you Tehát see ugye right mind here. a ketten benne voltak, ő is, meg a Here, testvérje tax is. exempt status, 501c, founder Gabe Bankman-Fried. In addition, we can see that they are also guarding against pandemics, are raising money. This is a super PAC, right? So they're raising money for the Democratic Party. Úgyhogy egyértelműen ők pénzt szedtek a demokrata pártnak a We számlájára. can see here from 7/1/21 to 10/19/2002. Hát ott van egészen lehet látni, hogy total mettől receipts of meddig, almost és mennyi pénzt $400,000 gyűjtöttek a that they demokrata raised pártnak. as a super PAC for that. And we can see right here that crypto billionaire Sam Bankman-Fried pumped $40 million into the Democratic Party
before the midterms. És itt lehet látni, hogy most a időközi választások voltak Amerikában, ugye november 8-án, és milyen érdekes, hogy 40 millió dollárt pumpált bele a demokrata pártnak, mielőtt voltak ezek az időközi választások. Which just happened just days before És ez megtörtént pont napokkal mielőtt csődbe the mentek. bankruptcy scandal happened. Sam Bankman-Fried, SBF, saw his business, cryptocurrency exchange, FTX, file for bankruptcy after it funneled 40 million. Tehát először átutalt nekik 40 millió dollárt, és utána beadta a csődvédelmi kérelmet. To the Democratic Party. So, his parents are professors who specifically work in areas of trying to ban cash and Tehát ugye a szülei olyanok, akik olyan helyen dolgoznak, ahol próbálnak átvinni olyan szabályokat, hogy betiltsák a készpénzt, enforcing tax policy. They're also major Democratic és ezt mind azért, hogy minél jobban meg lehessen adóztatni a népet, bundlers, if we will, raising money, donating to super PACs. és egy csomó olyan pénzt gyűjtöttek a demokrata pártnak. Brother also started a business that will hopefully get money from the government as well A tesója is elindultat egy olyan üzletet, ahol reménykedtek, hogy a kormánytól kapnak egy csomó pénzt, as donating lots of money back to the Democratic Party. és ezt tulajdonképpen donációkkal visszaadták a demokrata pártnak. He also has ties to the regulatory body with his girlfriend and Gary Gensler, the head of the SEC. And És ugye ezt a pénzt odaadták a barátnőjének, meg a Gary Gensler is tudott erről az somehow egészről. this exchange was started just after Biden announced he would run, and they became Biden's second largest donor. Now, Hát minden úgy tehát ugye véletlenek sorozata történt, hogy pont akkor indult, pont akkor lett a legnagyobb donorja ugye a Bidennek, a FTX tőzsde. Hát elég I don't know, érdekes maybe it's just all coincidence, but at some point összefüggések. you want to think that, man, maybe these dots are more than coincidence. In Hát addition lehet, hogy valójában ezek mind csak teljes véletlenség. to that, as I said, he has ties to the World Economic Forum. It's on their website, FTX. And it's not just Sam Bankman-Fried and his mother, or his brother, or his girlfriend's dad. It's also his auntie. És azt mondja, nem csak a apja, anyja, testvére, barátnőnek a szülei voltak benne, hanem nézzük meg a nagynényét. Linda P. Fried, listed right here on the World Economic Forum Aki website. ugyanúgy ott van a Világ Gazdasági Fórum weboldalán. Nézzük csak, hogy ő milyen szerepet töltött be. A scientist in epidemiology, as a matter of fact, from the John Hopkins Medical Institution. Now you might remember Hát that a John Hopkins egészségügyi szervezetnek dolgozott, name, John Hopkins, because they took part in the pre-pandemic games that were run. mert ők a járvány előtti előkészületekben elég sok szerepet játszottak. Before the actual pandemic came out. Még Yes. mielőtt kijött volna, és járvány lett volna a világon. They were the ones that ran it. So it's his brother, it's his mother, it's his father, it's his girlfriend and her Tehát dad. apja, anyja, testvérje, barátnője szülei, nagynénye, The SEC, the World Economic Forum, and even his mindenki ott parents van. are all parts of this. Now, like I said, some of this might be coincidence, but you know, as they say, Szóval lehet, hogy vannak olyan dolgok ezek közt, ami teljes véletlenségek, de smoke azért and nézzük fire. tovább. On top of that, it says right here, Democratic megadonor with Ukraine ties. Under És ugye nézzétek meg a híreket, mi volt, hogy demokrata nagy adakozó a demokrata pártnak, akinek ukrajnai kapcsolatai voltak, most már ugye kezdték vizsgálni federal investigation. With Ukraine ties, tehát az FBI. what are we talking about here? Because now we're really going globalist. Well, it says right here that Hoppá, akkor azt the mondja, miről is van itt szó? Itt most már teljesen globálisan megyünk ezzel az egész dologgal. cryptocurrency exchange that filed for bankruptcy on Friday is headed by Democratic Party megadonor Sam Bankman-Fried, SBF, Tehát ugye beadta a csődvédelmet, under investigation by aki the a Commodity legnagyobb Futures donorja volt ugye a demokrata pártnak. Trading Exchange, and they donated massive amounts of money to Ukraine. We can see the report right És here. elég It says nagy the FTF pénzeket adott a ukrán
kormánynak is, connection to the és Ukraine government and the World Economic kapcsolata Forum. volt a világ Curiously, gazdasági fórummal. coincidentally, the Tehát Ukraine ezek mind government ugye launched véletlenségek, tehát véletlen történnek a a dolgok. cryptocurrency donation website in March that was Sőt, backed by who? létrehozott egy kriptó oldalt is, tehát egy weboldalt, ahol ilyen donációkat fogadtak. It was backed by FTX. És ki irányította az egészet a háttérbe? Hát a FTX tőzsde. Aid for Ukraine, which has the backing of crypto exchange FTX. Tehát magyarul ezzel tulajdonképpen próbálták fenntartani magát az FTX tőzsdét. We've already talked about, we already kind of know that wars like what's going on in Ukraine is a way to funnel money right back into your pocket. Well, not my pocket or your Tehát pocket. igazából az egész arról néz ki, mint hogyha egy olyan csatornát akartak létrehozni, hogy visszakerüljön a zsebetekbe a pénz, de nem a ti zsebetekbe, meg nem az enyémbe, hanem az övékébe. The pockets by the connected few, and now they just happen to launch a cryptocurrency initiative, which of course, who participated in? That's right, FTX. És ugye ki vette ebbe az egészben részt? Hát persze, FTX. Yes, the World Economic Forum and the Democratic Party. És ki volt mögötte? Hát igen, a világgazdasági fórum és a demokrata párt. Because Aid for Ukraine is cooperating with the cryptocurrency exchange FTX. Úgyhogy ez a weboldal együtt működött az FTX tőzsdével. I know, coincidence, right, Mark? Tudom, ezek mind véletlenségek. It's gotta be, just coincidence. Tehát You're drawing többé from valószínűleg csak véletlenszerű dolgok. lines. Well, let's keep digging. De nézzük, Okay, so ássunk tovább. Now that we know about the coincidences or the ties Hát between mivel the most már tudjuk a véletlenségeket, vagyis a kapcsolatokat, parents, the regulatory body, the SEC, the World Economic Forum, Ukraine, all of that, now why? és akkor ugye, ha már minden kapcsolatot tudunk, akkor kérdezzük meg azt a kérdést, hogy miért. on here? What are they trying to do? Well, Hát mit próbáltak ezek tenni? this is where we get into this deep state operative to capture Tehát itt jön az egész lényege, hogy mi történik, és mit akart a kormány ezzel elérni. crypto. And what am I talking about? I'm talking about regulatory capture. Tehát ugye miről beszélek? A beszabályozásról. Right, so we know that Sam Bankman-Fried, SBF from FTX, has deep ties to Gary Gensler from Tehát the tudjuk most már, hogy elég mély kapcsolata van a Gary Genslerre, aki a Schätznek az elnöke. SEC. We already know that because his girlfriend, Caroline, who runs Alameda, the sister company, her father worked under Gary Gensler. We know that. But what we also know is that Sam Bankman-Fried, FTX, who came out to be the savior of the cryptocurrency. És ugye most már tudjuk, hogy milyen kapcsolatban voltak vele, de akkor nézzük, mert őt úgy állítottak be, mint hogyha ő lenne a Jézus Krisztus megmentője a kriptovalutáknak. Space when Terra Luna went down, which then És pontosan igazából ő volt a felelős akkor is, amikor a Terra Luna ment le, Three Arrows Capital and Voyager. amikor a 3 Arrows Capital cég is csődbe ment, a Voyager, a Celsius Network. Those went down. He stepped up to bail out the whole industry. Ugye ő akkor előállt, hogy majd ő megmenti ezeket. And because he was the savior, És mivel ő a megmentő volt, then he went to Washington to now impose his new regulations. elment Washingtonba, és ő ottan bemutatta, hogy milyen szabályozások He kellene. saved the world. Mert ő meg Now akarja menteni a világot. he's going to tell the whole world what the new regulations are. As a matter of Tehát ő fact, megmondja az egész világon, milyen új szabályozások you can kellenek see a here, kriptóba. Sam Bankman-Fried backed bill. So he backed a bill to regulate digital assets. Tehát ő tulajdonképpen támogatta azt a szabályzatot, ugye, ami beszabályozta volna a They find kriptovalutákat, support from several senators in wake of the és FTX kapott több szenátortól is támogatást. collapse. So he went to Washington and said, hey, És ez mind akkor történt, amikor már tudták, hogy az FTX össze fog omlani. industry's all messed up. I saved it. És akkor ugye az egész kriptópiac az egy őrület, de én azért itt vagyok, hogy megmentsem. You know, I'm a savior. And since I saved it, I can tell you how bad it És is. mivel én vagyok a megmentő, én meg tudom mondani, hogy milyen
rossz állapotok uralkodnak. And let me tell you the new rules. És akkor hagyd mondjam én el, hogy milyen új should szabályokkal be kéne put ezt under. So he megcsinálni. was trying to capture the industry, or what happens with regulations is they build themselves a moat, preventing other people, competition, from coming in. And Tehát that's próbálta beregulázni, és a konkurenciát tulajdonképpen letörölni. exactly what he was doing. We can see more right here. It says Itt lehet látni további he was kapcsolatokat. lobbying the CFTC, Commodities Futures Trading, for greater oversight over the digital asset marketplace. Ugye, tehát lobbizott azért, hogy a CFTC jobban beszabályozza a digitális eszközöket. So he wanted to have more oversight. He wanted to be the one to make the rules. Tehát ő akarta, hogy ő legyen az, aki létrehozza a Says here, szabályokat. the FTX CEO also spent hundreds of thousands of dollars lobbying lawmakers and the Tehát több százezer dollárt arra is költött, hogy ugye megfizesse a törvényhozókat, tehát azok is lefizette, mert lobbizott ugye értük, FTC on legislation that would expand the scope of the agency's role in regulating the ami crypto industry. kiszélesítené ugye ennek a CFTC-nek, a szervezetnek a kapcsolatot az egész kriptopiacra nézve. So he spent lots of money Tehát egy csomó pénzt költött erre. lobbying, bribing, if you Tehát will. a lobby az a bribing, ugye a bribing az, amikor valakit lefizetnek, tehát most hirtelen nem jön a magyar szó a nyelvemre, de majd eszembe fog jutni a videó végéig. Both lawmakers and the CFTC to expand the scope of what they do. Of Tehát course, ugye that he could gondolom find- itt mindenki látja, hogy mi történt. Of course, that would benefit him the most. És He ugye goes on- ezt, ha sikerült volna neki, ezzel járt volna a legjobban. we can see here, it says, as FTX aggressively, well, it says here that before the CFTC's probe into the Bankman-Fried, the former head of FTX Tehát aggressively agresszívan lobbizott tulajdonképpen, hogy ezeket a lobbied the dolgokat agency, átvigyék ugye a aggressively spending törvényhozásba. lots of money, working really hard, lots of trips to Washington, and funded several Csomószor utazott Washingtonba, hogy ugye ezt key megcsinálják. lawmakers overseeing it. So not just lobbying the agency, but he found the key people. Tehát and ő even nem csak, hogy az egész szervezetet le akarta fizetni, hanem megtalálta a kulcsfigurákat is, és azokat is. went after them harder, pouring cash into their campaign coffers. És pakolta befele a pénzt a kampányukba. They include lawmakers from the Senate and the House Agriculture Committees, the agencies that, of course, oversee the CFTC. Who are Tehát they? ugye Remember these names. egyértelmű olyan törvényhozókat, akik a CFTC-nél voltak a legfontosabbak. Include the committee's chairwoman, Senator Még a szenátor Debbie Stabenow, aki tulajdonképpen ennek az egész bizottságnak az elnöke volt, Stabenow, Democrat. és ugye ez demokrata volt, akkor volt itt köztük republikánok is, tehát ugye azért azok között is vannak lefizetett emberek, tehát nem csak demokraták voltak ebben az egészben. on commodities, risk management and trade, Senator John Hoeven, Republican from Montana. Look, Tehát this itt is vannak about a a Democrat, nevek, it's about a Republican, they're all dirty. All tehát right? mindannyian piszkosak. Republicans and Democrats in here together. In addition to lobbying regulators of his own industry, Bankman-Fried was once one of the Democratic Party's preeminent donors. És ugye egyértelmű, mindenhol ő szerepelt, mint legnagyobb demokrata pártnak a donorja. In fact, the second largest. He gave Vagyis a Democrats második nearly legnagyobb, tudjuk, hogy ki volt az első, George in the Soros. 2021-2022 election cycle, Tehát surpassed only 37 by millió dollárt adott, everybody's a George favorite, Soros meg 128 lobbyist, milliót. George Soros. I'm just kidding. Nobody likes him, and nobody likes SBF either, especially not anymore. És All right, now this igazából is egyik őket se szereti senki már lassan. what happens. All right, so just so you know, the biggest scammers, the Ponzi scheme originators, they actually work in the government. It's És the ugye azok, akik ezt az egész ponzit létrehozták, akkor azok valójában a kormánynál dolgoznak. government that allows this to happen. Tehát a kormány engedte meg, hogy ez megtörténjen. You think regulations there to protect you, but Tehát no, te azt gondolod, hogy ezek a beszabályozó, tehát ezek a szabályozó szervek azért vannak, hogy téged megvédjenek,
Regulations are there to allow these scammers to operate. Nem, azt mondja, ezeknek az volt a feladatjuk, hogy megengedje ezeknek a csalóknak, hogy működjenek. Here, Bruce Fenton, who recently ran for office, Azt mondja, emlékezzetek csak vissza Bernie Madoffra, aki 64 milliárd dolláros ponzi szkímet tulajdonképpen működtetett. Ő volt a legnagyobb csaló az Amerika történelmében, pénzügyi történelmében. Bernie Madoff ran a $64 billion Ponzi scheme. Ugye ezt meséltem én már erről nektek, van is film róla, érdemes megnézni. Robert De Niro játsza Bernie Madoffot, elég jó film, érdemes megnézni. It was only 32 billion, so, you know, rookie numbers. Úgyhogy tulajdonképpen azzal, hogy ő 32 milliót sikált, ugye a Sam Bankman-Friedről beszélek, ahhoz képest ő gyerekjáték volt a Bernie Madoffról, aki ugye 64 milliárdot csalált el az and was the emberektől. largest fraudster in US history, so SBF had some room to go. Madoff was Úgyhogy also neki még dolgoznia kell, hogy the chairman of utolérje the a largest Bernie Madoffot. securities regulator in the US. So he was the chairman of the securities regulator És ugye while he was running most arról beszél tulajdonképpen, hogy mekkora abszurd, hogy pont ő volt az elnöke annak a ellenőrző szervnek, akit kellett volna ellenőrizni, tehát saját magát. Tehát magát ellenőrizte. Persze, hogy azért tudta 15 éven keresztül működtetni a csalást. És ugyanez zajlik per pillanat itt is, mert pontosan azt látjuk, hogy az, aki az FTX-nek ugye a felelőse az egésznek, ő a regulátor. Hát ezért engedték meg, hogy megtörténjen. It says a forensic accountant and securities expert sent a detailed 17-page whistleblower report detailing. És ugye az egész nem is derült volna ki, hogyha valaki, aki látta a papírokat, hogy semmilyen kereskedés nincsen, és 17 oldalas egy ilyen riportot elküldött a Madoffnak a csalásáról a újságíróknak. False trades he was doing. 17 pages detailing the whole thing. It was ignored by the SEC. És most gondoljatok bele, amikor ugyanezt betette, ugye a szabályozó szervnek elküldte, azok ignorálták. Hát persze, mert ők voltak saját maguk az ellenőrök. I wonder why. Madoff's son-in-law worked at the SEC, and his brother was his compliance officer. Hát ugye SEC-nél dolgozott a testvére. Persze, hogy Sort of like röhely az egész. McFreed. Csak tudjátok, az a baj, hogy itt súlyos dollármilliárdok tűntek el az emberek pénzeivel. Épp valamelyik nap valaki rám írt, hogy neki sajnos pont az FTX-en voltak coinjai. Hát az nem fog látni belőle semmit. And his girlfriend, and the father, and Gary Gensler, and the money going to the CFTC. Yeah, sort of like that. Now, we can see hasonló a that, helyzet as I most said, is, he mint was ami annak trying idején to volt. impose these regulations to capture the industry, capture it with regulations. Of course, it all backfired. And now És those tulajdonképpen ugye minden visszasült nekik, tehát visszanyalt a fagyi. very regulations he was trying to put in place are the government's, they're the new regulations they're trying to put in place. We can see here Treasury Secretary Janet Tehát ugye Janet Yellen, ugye, aki a kincstár elnök, az azonnal mondta, hogy a kriptót be kell szabályozni a FTX összeomlása után. Yellen says crypto must be regulated after the FTX collapse. So, was it a false flag? Tehát mi itt az, ami tulajdonképpen kilövi a biztosítékot? Did the deep state just allow FTX? Did they build FTX? Tehát Did they nem az van, hogy ők építették az egészet fel, use it to és arra használták fel, artificially pump this up, provide money? hogy hivatalosan bevonzanak egy csomó embertől be pénzt, Back to Ukraine, back to the Democratic voter, ezzel elküldték vissza Ukrajnába, Ukrajnából vissza a Demokrata Pártnak, and to get in and make a big deal with regulations, start to és hogy ez az egész összeomoljon, hogy kiderüljön, hogy ugye ezt be kell szabályozni. impose all these new regulations, and then blow up the entire space És utána felrobbantani az egész kriptópiacot, for even more reason why it should be regulated? Well, if you think that's enough evidence, let's keep going. na akkor, hogyha ez nem elég bizonyíték arra, hogy mi történik, akkor menjünk tovább, ássunk tovább.
What about the rest of the cryptocurrency space? Mi van It's not a többi része a kriptovilágnak? enough to just capture what they had. They want to take Mert out ugye nem elég az, hogy csak itt Amerikában az FTX tőzsdét és egy csomó embernek a pénzét elvették, ők az egész kriptót akarták. everybody else. So they want to take out everybody. They want to take out all the major players. Tehát az összes nagy játékos tulajdonképpen el akarták pucolni. Then they want to put so many regulations on it that nobody else can rise. És utána egy csomó olyan szabályot behoznak, hogy senki többet ne tudjon megfelelni a szabályoknak, és ők tulajdonképpen akkor birtokolnák az egész kriptópiacot. If we get rid of all the big players that have the money, who's going to fight the regulation? Mert tulajdonképpen, hogyha megszabadulsz az összes nagy játékostól, akinek van pénze, hogy harcoljon a bíróságon, ha kell, akkor ki fog harcolni ellenük? Senki. All right, so now they want to capture cryptocurrency. So, first of all, the companies, they create money from thin air. Akkor FTX nézzük, először is a cégek tulajdonképpen a levegőből pénzt csináltak. create this FTT token, their sister company Létrehozták az FTT tokent, a testvér cég Alameda, Alameda pumps out of nothing ő fölpumpálta a semmiből, and creates fake value. és tulajdonképpen egy hamis értéket hoztak létre. With these fake tokens that they fraudulently created value for, then they can borrow against those or cash them into És dollars. tulajdonképpen azzal a teljesen tulajdonképpen mesterségesen létrehozott értéke, az ellen vettek föl hiteleket különböző dolgokra. And then they take that money and start manipulating the market. És azzal a pénzzel elkezdték manipulálni a piacot. What they do is they start taking down crypto companies. És mit kezdtek csinálni? Tulajdonképpen elkezdték bedönteni a kriptocégeket. Now, what am I talking about? Miről Now, you beszélünk? remember I've covered this at length. If you've been following the cryptocurrency space at all, you know that really this all started happening in about May of 2022. Tehát ha egy kicsit is azért itt vagy a kriptópiacon, azért tudnod, hogy ez 2022 májusában indult el. When Terra Luna collapsed. Amikor a Terra Luna összeomlott. Terra Luna collapsed, then it was a domino effect and it took down everybody És else. utána domino effektusként ment tovább. Then it took down Three Arrows Capital. And Akkor jött a 3 Arrows Capital, then it took down Voyager. utána ment a Voyager a kukába, Then it took down Celsius. utána Celsius Network, And it's only cascading. Well, és csak tovább kaszkád reakcióval megy tovább. it looks right here that we are going, well, it says here, that SBF, Sam Bankman-Fried, is responsible for the Terra Luna crash. És ha megnézitek, ő a felelős a Terra Luna összeomlására is. Tehát magyar a Sam Bankman-Fried. Everybody wonders, who is the one that took them down? Who is the short seller? Well, És mindenki azon gondolkozott, ki volt az, aki sortolta ugye ezeket a coinokat. turns out it looks like it's Sam Bankman-Fried is the one that Hát kiderült, hogy ő. took down Terra Luna that caused the cascading effect. It says that CZ, the founder of Binance, knew that. És ugye a Cizi, a Binance-nak a tulajdonosa, elvileg tudott róla. SBF intentionally took down Three Arrows Capital. So first Akkor teljesen szánt szándék a 3 Arrows Capitalt is he took down bedöntötték. Terra Luna, then he took down Three Arrows Capital. Then Sam Bankman-Fried moved user funds from Utána a usereknek a pénzét átrakta Alamedába. to support Alameda. Bocsánat, nem a Alamedára, hanem a FTX tőzsdére, hogy támogassa az Alamedát. The sister company was also caught up in the carnage. So what they did is they took users' funds. If you had money on FTX, your money, Tehát ugye, hogyha neked volt az FTX-en pénzed, akkor te pénzedet vették el, fraudulently moved them over to és Alameda teljesen csalással átrakták oda a to másik prop them up részre, because they also tőzsdére. caused damage for their own company. It says that CZ from Binance approached Sam Bankman-Fried, but was ignored. És akkoriban a Cizi, tehát a Binance-nak az elnöke, fel akarta venni a kapcsolatot a Sam Bankman-Friedvel, hogy erről megkérdezze, és teljesen So ignorálták. then CZ tweeted as a last resort, És saying, a Cizinek, mint utolsó menedéke az volt, hogy muszáj volt azt a Twitteren föltenni, hogy ő el fogja adni a FTT tokeneket, mert neki úgy kezd minden gyanús hey, look, válni. we want to get rid of our money. Now, so they took down the major players. So he took down FTX, took down Tehát ugye tulajdonképpen sikerült a nagy játékosokat kiiktatni, Luna. It took down Voyager. a Lunát, Voyager, It took down Celsius. It took Celsius. down Three Arrows Capital.
3 euros capital. All right, what's next? Well, Mi who a are the következő? other big players? Well, one of the other big players that US regulators have been trying to get for a really long time is Tether. És Tether ugye kit akarnak már nagyon régóta tulajdonképpen lehúzni a WC-n? A Tethert. Tehát ugye az USDT-t. is a US stablecoin. It's the largest. It's the Ő largest a legnagyobb stabil coin a stablecoin. It's the kriptopiacon. oldest US dollar-backed stablecoin. A It's legrégebbi is, the largest US-backed stablecoin, but it's not a US-backed company. de nem egy Amerikában lévő cég. Tehát ugye hívtak engemet, hogy mi lesz, hogyha ezzel megtörténik bármi. Mondtam, hogy semmi nem fog megtörténni. Tehát tulajdonképpen nem nagyon tudnak velük mit kezdeni, mert már régóta próbálják őket lehúzni, de nem sikerült, mert mindig tudták bizonyítani, hogy van fedezet. Of course, the United States regulators don't like that. They want to És persze az Amerikának ez nagyon nem tetszik. capture crypto. Now, Tehát they ők az egész kriptót el akarják kapni, és ugye azzal muszáj a legnagyobb játékosokat lehúzni been going after Tether a szakadékba. for many, many years, and they haven't been able to get Tether. But what if there was another way to get Tether? So Tether had loaned over $1 billion to És ugye milyen másik módszerrel húzzák akkor le őket? Tehát annak idején a Tether adott hitelt, $1 billió, tehát $1 milliárd a Celsius Networknak. Celsius. It had loaned billions of dollars to crypto companies. És további $1 milliárd más kriptocégeknek. So, if they Tehát had a Bloombergnek a kutatása alapján ugye erre jutottak. billions of dollars of exposure, and we can collapse those companies, we might be able to show that Tether doesn't have the money they need. És ha sikerül azt mondja ezt a somó céget bedöntenünk, akkor lehet, hogy be tudjuk bizonyítani, hogy a Tethernek nincs meg az a megfelelő pénze, hogy megtámogassa a mögötte álló USDT, tehát a coin. To have their redemptions. Maybe they don't have the backing, they say they do. This could have been an attempt to take down all the biggest crypto players. És ezzel tulajdonképpen az összes még további nagy játékosokat is tudták volna ugye Tether. csődbe Now, vinni. that's quite a big jump, Mark. Are you sure? Well, like I said, they've been trying to take him down for years. We can see here, U.S. regulators orders Tether to pay $41 million in fines. Tehát az amerikai regulátorok már 41 millió dollárnyi büntetésre ítélték a Tethert. Hát The U.S. miért? has been trying to get them. They've been filing Tehát lawsuits, mindent próbálnak, folyamatosan pereskednek, filing all types of orders to pay fines. And if you can't get them the legal way, let's get them the dirty way. és And hogyha nem lehet legálisan, azt mondja, őket tulajdonképpen csődbe vinni, hát akkor piszkos módon csináljuk. that is to take out all the players in the cryptocurrency space, and then we'll expose Tether for what it is. It says another cryptocurrency target for U.S. regulators is Tehát ugye yes, Tether. egyértelmű, hogy a Tether a következő, amely próbálják valamilyen szinten bedönteni. We want to get them out. Why? Because the U.S. wants to control the U.S. dollar stablecoin market. Miért? Mert az Amerika most már ugye mindenféleképpen be akar lépni a digitális pénzek világába, és ugye a stabil az USD pénzükkel, ugye a digitális dollárra akarják, ugye a CBDC-vel akarják ezt megtenni. With who? With USDC by Circle, which is by És ugye USDC-vel, tehát ugye az, amely a Coinbase-nek a coinja, tehát ugye amit a Circle befektetési csoport tulajdonképpen támogat. Goldman Sachs, of course. Ami a Goldman Sachs-nak a kezében van. The U.S., banking/government agency that controls the stablecoin. Hát igen, amerikai bankügyi, pénzügyi rendszer, amely stabil coint akarja tehát szabályozni, hát igen. Regulated stablecoin. They don't want the largest stablecoin out there that's not controlled by a US Tehát company. ezért nem akarják a legnagyobbat, amit nem ők kontrollálnak. They want to get rid of them. Tehát meg akarnak szabadulni tőle. Was the move they did. We can see here, on top of that, FTX had gotten approval to run the only U.S. crypto derivatives exchange. The És only one that képzeljétek el, csak az FTX kapott olyan engedélyt, hogy FTX cég az egyetlen a világon, amely derivatív piaccal is tudna
kereskedni. In the United States, FTX had approval. Now, here's where it gets even more Tehát interesting. megkapta az engedélyt. Had that. When FTX started going bankrupt, Binance, the number one exchange, Tehát képzeljétek el, és akkor most, hogy történt az egész, amikor ugye elkezdett az egész menni lefele a WC-n, akkor a világ legnagyobb ugye tőzsdéje a Binance, who is not a US-based company, and amely nem amerikai székhelyű cég, US regulators have no control. tehát az amerikai szabályozóknak semmilyen hatásuk nincsen a Binance-ra, Said, hey, maybe we'll give you an LOI, a letter of intent, to bail you out. We'll take you. akkoriban a CZ, tehát a Binance-nak a elnöke azt mondta, hogy hát lehet, hogy akkor adunk egy segítő kezet, hogy megmentsünk benneteket. Now, in the original order, the FTX was going to give up their international companies, but not FTX US, which owned the derivatives. És képzeljétek el, és abba a tárgyalásban, amikor mert zajlottak tárgyalások, akkor a FTX odaadta volna a Binance-nak az összes nemzetközi cégeit, de az amerikai bázisút, ami ugye ezzel a szabályozása és a derivatív piaca, ezt nem akarta odaadni a. But then Binance said, wait a minute, no, we want the whole thing. És akkor a Binance-nak az elnöke, ugye a tulajdonosa, a CZ azt mondta, hogy már bocsánat, tehát nekünk minden kell. You have the only Mert ti vagytok az egyetlen egy, akiknek szabályozott piacotok van Amerikában, és nekünk ez kell. crypto derivatives, and we want that as well. Now think about this. Maybe this was the bait being dangled for Tehát Binance. gondoljatok bele, hogy lehet, hogy ez volt a csali tulajdonképpen a CZ-nek, hogy belemenjen, és hogyha belement volna, őt is lerántották volna a To szakadékba. lure them in. Because if Binance were to come in and acquire FTX for next to nothing and get the derivatives, now the US regulators would have full access. Mert akkor ugye az amerikai regulátoroknak teljes rálátása lenne mindenre, és be tudná regulázni ugye a Binance-ot is. Of Binance's books. So they could take out all the major players, Terra Luna, Celsius, Three Arrows Capital, Tehát ugye az összes etc. nagy They could játékost take that Tether, bedöntötték, even capture Binance all in one fell swoop. Amazing how well that could have potentially worked out, but it és didn't. majdnem sikerült neki. Binance backed out, FTX went down. Now, FTX went down, but does that mean that the crypto industry isn't captured? Well, Tehát ugye az FTX csődbe ment, és akkor nézzük ezt, hogy a kriptó piacra ez hogyan hatott. let's take a look at this. First of all, will Sam Bankman-Fried be forced Nézzük, hogy fizetni fogja a Sam Bankman-Friedman. to pay? Will FTX have to pay for what they've done? Tehát ugye valamilyen szinten fizetnie kell, tehát felelősek azért, amit I tettek. don't know. Has he paid enough protection money to the mob? Fizetette elég védelmi pénzt a mafiának. Look, come on. You already know by now. The government is just organized crime. Azt tudjátok nagyon jó, hogy a kormány az csak tulajdonképpen szervezett bűnözés. Just at a different level, right? Csak egy Organized másik szinten vannak. crime got smart. They figured, hey, why charge our baker in the neighborhood for protection when we can just take over the United States and have everyone pay for protection? So Hát minek tulajdonképpen fogni a péket itten, és azt fenyegetni állandóan, hogy ő fizessen nekünk a védelmükért, vegyük az egész kormányt, és a kormány fizessen, az egész Egyesült Államok kormánya. has he paid enough protection? Will the SEC, will his girlfriend's dad's connections with Gary Gensler at the SEC, will all the money that he spent at this Tehát meg fogják-e ezek a szervezetek menteni? CFTC, will that protect him? I don't know. Hát nem tudom. We also know that FTX isn't even a US-based company. És még képzeljétek el, az a legszebb az egészben, hogy az FTX nem egy amerikai székhelyű cég. Ryan Armstrong, who's the head of Coinbase, says here that FTX.com was an offshore Tehát ez egy exchange, offshore not cég, regulated by the SEC. amit a SEC tulajdonképpen nem is tud szabályozni. Does the SEC even have control? It's Tehát a van-e egyáltalán valamilyen kontrollja felette? Thomas company. They don't even have control.
The problem is that the SEC failed to create regulatory clarity here in the US, so many Americans, investors, and 95% of trading activity went off. És pont azért, mert ugye nem tudtak egy külön erre szabályt rakni, ezért a 95% a tradingnek az tulajdonképpen offshore történt. Sure. Did Sam Bankman-Fried and his connections to Gary Gensler know that? Hát azt That if I veszitek észre a kapcsolatokat? set up in the Bahamas, then És the az SEC egész Bahamákon van tulajdonképpen. can't reach me? És úgy nem tudnak elérni, Did that money he spent and those connections with his family pay off? hogy kifizetődött az a sok pénz, amit a pártnak fizettek? I don't know. Nem tudom. Time will only tell. All right. De az Now, idő majd megmondja. what happens next? Hát nézzük Well, akkor igazából mi crypto's been történik. All right. All the big players have Tovább. been taken down. Tether is out on its own, being attacked, and now Tehát a kriptót tulajdonképpen All jó, of these regulations beijesztették. 99%-a a kriptónak tulajdonképpen security, Bankman-Fried had been pitching to the CFTC and the tehát olyan, mint SEC. egy részvény, tehát mert ugye egy valaki hozta létre, cég alapította, emberek vannak, akik fejlesztik, akik bányásszák, akik csinálják, tehát igazából centralizált, nem decentralizált, tehát ezért soha az amerikai törvények szerint ezek nem lesznek commodity, tehát nem lesz árucikk, mint amilyen a bitcoin. Are now going through, right? This is the new battle cry. Like I said, Treasury Secretary Janet Yellen is saying they must be regulated Tehát now ugye that most FTX persze collapsed. egyértelmű azt nyomják, hogy valamilyen regulációt rakjanak a kriptóba. So was this a false flag? Did they build it up, take everybody down, funnel the money out of Ukraine, fund all the Democratic Party, Tehát and then sikerült nekik ezt az egészet, ugye ezt az egész körforgalmat megcsinálni, blow up the whole space és az egész kriptópiacot fölrobbantani, so they can impose all the new regulations? hogy a legújabb szabályokat be tudják rakni. I don't know. Hát nem tudom. I'm connecting the dots. I'll let you Én draw csak your próbálom a conclusions. What pontokat összekapcsolni. comes next? All right. I believe what comes next is a massive cryptocurrency crackdown. Hát amit én gondolok most, az, hogy egy nagy támadás ugye fog We're indulni gonna a see kriptóra. De Elizabeth- ezt már látjuk is, ugye ez egy 4 napos videó, vagy 5 napos, nem 8 nappal ezelőtti videó. Hát a elmúlt 8 napban láttam olyan híreket, meg mindent, hogy ajaj. Warren already shouting from the rooftops, we need more regulations. We're going to see Treasury Secretary Janet Yellen. Everybody is going to be demanding regulations to És protect mindenki ugye a regulációt akarja. customers. Now, what would be a good start is if the Democratic Party would give back the 40 Hát a million jó start az arra lenne, hogy tulajdonképpen ha a demokrata párt visszaadná azt a $40 millió, amit kaptak, ugye, és abból a $40 millió kifizetni a károsultakat az FTX tőzsdén. That would be a right step, but of course they won't do that. De biztosan nem fogják ezt meglépni. Égésnek mennie kellett. Now, here's the thing, and you're probably not going to like this. 99% of cryptos are securities. És Now, look, igen, ez az, amit mondott, ugye a 99%-a a kriptónak, tehát az don't kill me. Don't kill me. Look, olyan, mint a I'm all for részvény. disbanding the SEC. És ugye ezért nincsenek normálisan beszabályozva, mert nincsenek úgy kibocsátva, mint ahogy a részvényeket szokták kibocsátani, nem olyan cégek csinálták, tehát ez mind. All for having no Szabad security elmenés. laws. I don't think the government should be telling us what we can do with our money at all. Tehát én személyesen nem azt próbálom itten elmondani, hogy a kormány megmondja, hogy én mit csináljak a saját pénzemmel, But this is where we are. We do de sajnos itt tartunk, ahol have tartunk, security laws. And I'm no security és expert, megvannak a törvények, amik már nagyon régóta ott but we do vannak. have things like the Howey test that tell us Tehát what van ez a Howey teszt, ugye, hogy egy valamilyen kibocsátott dolog, az security, tehát ugye a részvénypiacra megy, vagy az egy árupiac. a security is. And a company that issues a token Tehát a cég, amely létrehoz tokent, has direction over the company is és amely tulajdonképpen valamilyen szinten annak a cégnek a irányítását végzi, a security. It just is what az egyértelmű, hogy részvény. it is. I don't like it. Én nekem ez But it is what it nem is, tetszik, de ez van. I believe that Ethereum is a security. És Now, én azt gondolom, hogy az Ethereum is az.
The SEC and the CFTC have been very clear that Bitcoin is not a security. Tehát az SEC már nagyon régóta mondta, hogy a bitcoin az nem az. But they haven't said Tehát az any az other egyetlen egy, akire eddig azt mondták, hogy nem az. ones. Now, just in the last 2 weeks, we saw a token called Library, LBRY, Tehát van egy olyan token, ami library, get taken down, and the SEC leszették, mert a SEC nem engedélyezte. said this is a security. Mert And I mondta, believe hogy security, tehát. that Ethereum is a security as well, and I think after the merge, Ethereum is even more of a security. És The ugye a reason why, merge után még jobban tulajdonképpen Because we a can see részvény now we have- kategóriába tartozik. a group of people that are Mert van egy csapat ember, steering the direction of the aki company. tulajdonképpen irányítja a történetet, hogy mi történjen az Ethereum-mal. In addition, we have all these user funds that are now locked up. És ott van ráadásul egy csomó bestékelt coin, amit 3 évre ugye lekötötték, tehát ugye egy csomó érték van, amit That is the security, irányítanak. and I believe that's what's coming next. So they're going to use this to capture the entire crypto industry. 99% are security. Tehát megpróbálják ezt most tulajdonképpen arra használni, hogy elkapják a kriptót. Now, exchanges, what's going to happen with them? Tehát Now, mi fog történni a tőzsdékkel? lots of exchanges, crypto.com looks very sketchy, Huobi, Tehát ugye a Huobi, a Crypto.com, Coin, a Gate.io. KuCoin, I would not keep money on Gate.io. Tehát én tulajdonképpen egyik ilyen tőzsdén se tartanék coinokat. currency is to self-custody, so why do you keep it on exchange? Mert tulajdonképpen a lényege a coinnak pont az, hogy kilépjél a pénzügyi rendszerből, tehát akkor minek tartod a tőzsdén? Go get whatever money you have at your Tehát vegyed az összes pénzt, amit megvan, vegyél coint, és azonnal utalt ki a tárcára. exchanges, but I would expect many of these to go down next. Úgyhogy én azt gondolom, hogy nagyon sok kriptó tőzsde is csődbe fog menni, And many of them are trying to do something called proof of reserves, POR. And they're és trying to show jó páran már elindították ezt a Proof of Reserve, tehát ugye, hogy bizonyítsák, hogy igenis van fedezet a look, coinokra, on-chain, look, we have the tokens és that we ott say we do. You mutatják, can bárki trust meg us. tudja nézni, ugye a kripto erről híres, hogy pontosan, hogyha megvan a cím, akkor meg tudod nézni, hogy azon mennyi We coin have the van. money. I wouldn't a trust them. blokkláncon. What's the point? The whole point is to custody your own coins. Get them Tehát off. ugye a lényege az, hogy te mindig birtokold a saját coinjaidat a saját zsebedbe, azt meg úgy tudod megtenni, hogyha saját walletodba teszed Alright, meg, now akkor another te thing, birtokolod people- a privát kulcsokat. You're not going to like this, but we say Bitcoin, not crypto. És lehet, hogy ez sok embernek nem fog tetszeni, amit én itt kimondok most, de a bitcoin az nem kriptó. People are seeing that there is a massive difference between Bitcoin and crypto. Mert ugye, aki egy kicsit belemegy a kriptovilágba, az látni fogja, hogy az összes többi és a bitcoin között ugye van egy óriási különbség. What do you mean, Mark? They're the same thing. Hát ez ugyanaz a dolog, mit gondolsz, hogy létezik ez? Bitcoin is the only A bitcoin az egyetlen digital asset digitális eszköz, that doesn't have an issuer, a aminek nincs kibocsátója. commodity. The CFTC and the Tehát tulajdonképpen egy árucikk. SEC said Bitcoin is a commodity. Tehát a SEC is kijelentette, hogy a bitcoin az egy árucikk. Commodity like oil, Olyan, like mint az olaj, vagy a gáz, Gáz. vagy az arany. wheat, like gold. Gold, wheat, oil do not have an issuer. És Yes, ugye azoknak sincs kibocsátója, mert a Jóisten teremtette, I can go ugye? buy a piece of land and mine gold. I can buy a piece of land Tehát bízd-e venni egy darab földet, és ott bányászni aranyat, and drill for oil. I can buy a és piece of akár fúrni és keresni olajat, land and grow wheat. I can buy a computer and I can mine és Bitcoin. ugyanúgy tulajdonképpen vehetsz földet, és azon termelsz kukoricát, de ugyanúgy vehetsz számítógépet, és bányázhatod a bitcoint. Central issuer of those, unlike De every nincsen egy központi kibocsátó, aki kibocsátotta. Senki nem tudja, ugye, hogy ki a Satoshi Nakamoto. other cryptocurrency. All the other cryptocurrencies have an issuer. És az összes többi coinnak meg van kibocsátója. Group of people Tehát az vagy egy ember, vagy egy csoportember, released akik létrehozták. initial group of those tokens. All right. Now, I do believe this is going to give a black eye to the industry. I would say over time we're going to see all of these become securities. És igazából én azt gondolom, hogy idővel az összes coin az security részbe fog We're tartozni, going to see the exchanges és hogy a tőzsdék muszáj lesz ugye
hogy a szabályoknak megfeleljenek, megszerezzék azokat a engedélyeket, hogy tudjanak ezekkel kereskedni. Be registered as security dealers. Most of them won't be able to do that. Most of the companies A won't. nagyon soknak nem fog sikerülni, mert ugye ez sok pénzbe kerül, meg időbe, ugye azok csődbe mennek, de azért lesznek olyanok, akik megmaradnak, és akik meg tudják csinálni. They're probably going to shut down. Most of the exchanges won't be able to do this. So they'll probably get rid of all the US users, they'll move offshore into some shady. Könnyen lehet, hogy nagyon sok tőzsde, amely Amerikában működik, az tulajdonképpen el fog menni külföldre. Ugye ilyenkor szoktam mondani azt, hogy lehet, hogy az Amerika a világ legnagyobb gazdasága, de még mindig csak 310 millió emberrel rendelkeznek, a bolygón meg él 8 milliárd. Tehát már sokan kérdeznek, hogy mi lesz akkor, hogyha beszáll. Hát az amerikaiaknak ciki lesz, meg szenvedni fognak, de nekünk semmi közünk hozzá. Jó, több mint valószínű a globalisták akarják az egész világra mindig mindent ugyanúgy megcsinálni, de szerintem ez se fog összejönni, mert ez soha nem sikerült. Tehát mindig mindenki más törvények vannak, Brazíliában lehet, El Salvadorban már mindenhol bitcoinnal fizethetsz, mit tudnak ők csinálni az El Salvadorban, lebombázzák? Tehát jó, ez is opció, persze, látjuk, hogy Irakkal mi történt, de hagyjuk a politikát. Tehát a lényeg az, hogy ez történik. Where they can work in securities, but not with US people. So if you're in the United States and you're watching this, you probably won't be able to take advantage of them. Hát ugye, hogyha te amerikai állampolgár van, hát lehet, hogy neked szívás lesz az egész. And that's going to be kind of the beginning of the end for the cryptocurrency space. Then whatever companies actually think they have a viable product. És igazából itt kezdődik a legfontosabb, amit mondott, ugye nagyon sok kriptó csődbe megy, és azok a cégek, akiknek vannak jó termékeik, azok átmennek azon a szabályzaton, ami ugye meg lesz regulálva, tehát hogy azon átmenjenek, és azok elkezdhetik újból fölépíteni a és könnyen lehet, hogy az egészet minek a hálózatán fogják fölépíteni? A bitcoin hálózatán. That's what I think. However, én azt gondolom, hogy ez megtörténhet. We got a black eye, and it's going to take a while to go through it. De mindenféleképpen idő kell, ugye, hogy ezt az egészet átlátjuk, hogy mi és hogyan fog történni. Tehát ennyit akkor erről a videóról. Most elmennék erre a videóra, ahol a altcoin Daily, ugye a Aaron testvér, az egyik iker testvér, levezette tovább, hogy itt további ugye teljes csődök jöhetnek, és utána elmondom még röviden, hogy mi történt, és igazából mire kéne figyelnünk, és onnantól kezdve sokkal szebb és fényesebb jövő látszik. Tehát azért éreztétek, hogy a végén Mark most is azt mondta, hogy a végén ugye a jó coinok, a jó projektek, a jó tőzsdék, amik tehát megmaradnak. Még Amerikában is, ami agyon regulázott. Máshol biztos sokkal könnyebb lesz. Egyértelmű, hogy arra kell nekünk is törekednünk, hogy minél biztonságosabb helyre rakjuk a coinjainkat, és azokat a coinokat vegyük csak, amelyek nagy valószínűséggel nem fognak nullára lemenni. Na most itt ebbe a videóban igazából nem akarom most, hogy már valóban nagyon hosszú lesz, és már másfél órája pofázok, már a számítógépem is már fölmelegedett, már néha, hogy hívják, elmegy a kép. A lényeg, hogy itt további kaszkád effektus van, és itt van egy ilyen, hogy Genesis. Ha Genesis bedől, akkor ide megyünk tovább, nem akarom, van ez a Genesis Global Trading, és ez a Digital Currency Groupra ki fog hatni, és most itt próbálom megmutatni a Digital Currency Group. Itt nézzétek meg. Hát nézzétek, itt több 100 cégről beszélünk, kriptocégről, tőzsdékről, tehát ez mind mehet a kukába. Hogyha tulajdonképpen maga a Genesis bejelenti, hogy ők is csődbe mennek, és a 11-es chaptert bejelentik, hogy ők is csődbe mennek. Tehát most próbálnak először úgy volt, hogy $1 milliárd próbálnak összeszedni, mert azért gondoljatok bele ahhoz, hogy egy Binance, amikor kirakta ugye a címeket, akkor tehát sokan azt gondolják, hogy a világ összes pénze per pillanat az 1000 milliárd dollár, az tőzsdéken van. Hát dehogy van a tőzsdéken. Az én
összes coin vagyonomnak 5%-a van, és hol? A Binance tőzsdén. Tehát az 5%. Az összes többi hol van? Hát a walletomban. Tehát nem a tőzsdén. Tehát a tőzsde, hogy bizonyítsa, hogy szolvent, tehát tulajdonképpen fizetőképes, ő neki csak azt kell garantálnia, hogy azok a coinok, amiket te beutaltál, hogy éppen kereskedje meg, ott vannak. És ezért a Genesis most ugye 500 millió dollárt tulajdonképpen próbál összeszedni, hogy ne menjen csődbe. Több mint valószínű sikerülni fog neki, mert a mai egyik hírben már láttam, hogy a Binance már úgy döntött, hogy egy ilyen, mert ugye látták ezt az egészet, ami itt zajlik. Tehát nem csak én mutatom most nektek, meg a Mark Moss kutat utána, hát ugye gondolhatjátok, hogy ők mennyire kutatnak, hogy itt mi történhetett, és hogy mekkora csalás, meg mik zajlanak. Tehát ő létrehozott 1 milliárd dolláros alapot, ahol ugye fiat pénzt betettek, hogyha ilyen eset történik, hogy onnan biztosítani tudják a ügyfeleknek, mert 1 milliárd dollárnál nagyobb összeg nem igazán szokott lenni a kis befektetőknek, akik ugye a kis tárcájukat ottan működtetik a bitcoinon, a Binance tőzsdén. És gondolom a kisebb tőzsdéknél soknál azért nincsen pontosan probléma, mert ők mindig birtokolják az összes coint, és igazából ők csak abból csipnek le, ugye azokból a fee-ből, tehát ugye a tranzakciós költségekből, stb. Na, úgyhogy ennek a lényege ugye ennek az egész videónak, mert akkor most nem megyek a teljes fordításba, hogy mi, hogyan zajlik, ugye mennyi milliárd, meg hova, meg mi. A lényeg, hogy ugye ez történik per pillanat, de ha megnézzük, már olyan emberek, akik valamennyire is értenek az egésznek, itt próbálják úgymond oltani a tüzet, mert most már látják, hogy mekkora bajt csináltak, hogy itt igenis normálisan be lesz szabályozva, hogy nem csalás az egész kriptó, mert most ugye az egész, tehát ugye az emberek elkezdték elveszíteni a bizalmat, rájöttek, hogy hoppá, hát Amerikának is gondolom több 100 milliárd dollárja benne van a kriptóba, azért azt nem szeretnék, hogyha az egész el lenne süllyesztve, mert itt akkor rengeteg vagyon menne a kukába, tehát már mentik, tehát itt vannak olyan videók, hogy már nyilatkozott ugye a Gensler, hogy igenis ezt be fogják szabályozni, nem az egész kriptó, ez csak FTX, ott történt, de hogy ez ne történjen többé, ezért kell meghozni ilyen-olyan szabályokat, és egyre több ilyen történik, és itt még szerettem volna megmutatni nektek, hogy a Cathy Wood, tudjátok ugye az ARK Investmentnek, azt mondja, még jobban szeretem most a kriptót az FTX csődje után. Pontosan ezek az okok miatt, amit mondtam, hogy most már tisztább lesz a sor, tehát előbb-utóbb meggyőződésem, hogy a bitcoin több millió dollárt fog érni, mert 21 millió van belőle, amiből maradt már csak 18, amiből tulajdonképpen egy 3-4 millió soha nem fog megjelenni és megmozdulni, mert elveszett örökre, és minél több ember ráébred, hogy ez az egy decentralizált módszer, hogy a kormány, tehát először a történetben a kormány nem tudja tőled elkonfiszkálni. Mindenedet elvehetik. Elvehetik a házadat, az autódat, a minden, de a bitcoinodat nem vehetik el. Ha fejreállnak, akkor se tudják elvenni tőled. És minél több ember erre fölébred, egyre többen fogják akarni megvenni, és ugye tudjuk azt, hogy a tárcák növekednek, minden növekszik, és megyünk tovább. És itt egy nagyon rövid dolgot szeretnék még lefordítani, amit ez egy nagyon shortsnak is hívják, ugye rövid dolog, hogy igazából, ha az emberek elkezdenek kutatni, hogy a pénz hogyan működik, akkor rájössz, hogy a világ legnagyobb pilóta játékai a bankok. Tehát ők a pilóta játék. Hallgassátok meg. Tehát amikor megkérdezem az emberektől, hogy mi a pénz, akkor halvány gőzük nincsen, hogy mi a pénz. Azt se tudják, hogy a központi banki rendszer hogyan működik. Azt se tudják, hogy a pénzt a levegőből csinálják. Hogyan
tulajdonképpen az a papír hogyan kerül be a gazdaságba és a mozgásba, the commercial banking system, and then the banks és utána a bankok ezzel a pénzzel create további hamis pénzt, amit ugye pénznek nevezzük, mint hogyha érték lenne, hoznak pretend létre, money on top of that already existing money. a már meglévő pénznek. Ezért hívják ugye adósságrendszernek azt a pénzügyi rendszert, amiben ma az egész bolygó él. This fractional reserve system. Tehát ez a fractional reserve system. Banks, they create Utána a bankok, amikor létrehozták ezt a semmiből lévő money pénzt, out of nothing through debt, and tovább adják hitelbe, és további hitelt tulajdonképpen vesznek az emberek föl, és mindenki adós. És ezért van az, hogy senki nem érti, hogy létezik, hogy folyamatosan ez az ország is adós, az is, kinek adós? Hát igen. Tehát ezt kéne egy kicsit elkezdeni keresni. then we use that as our currency, and of course we work. És ugye persze mit csinálunk? Használjuk ezt, mint a csere eszközt, ugye a pénzt, dolgozunk érte, izzadunk érte, vért izzadunk, és hogy megszerezzük, hogy megkeressük ezt a pénzt, The bank can just create it out of nothing. amikor a bankok tulajdonképpen csak csattintanak egyet, és a semmiből hozzák létre. I think it's a very, very corrupt, Tehát én azt gondolom, hogy ez egy nagyon korrupt rendszer, evil system. és tulajdonképpen gonosz rendszer is. It's a legalized Ponzi scheme, Tehát tulajdonképpen ez egy törvényszerű pilótajáték. my opinion. So that's why Bitcoin is very, És ezért a very bitcoin important. fontos. Because Bitcoin Mert a bitcoin gives the visszaadja az erőt az power embereknek. back to the people. If És I hogyha ask people, what do megkérdezem, you think money is? ja igen, újra kezdődött. Bocsánat. Tehát visszaadja az erőt az embereknek. Ennyi. És bízom benne, hogy egyre több ember erre rá fog jönni. Bízom benne, hogy nem a digitális pénzek rossz irányába fogunk menni, lehet, hogy egy ideig arra fele fogunk haladni, de talán előbb-utóbb a jóság és a jó dolog győz, és ki tudunk lépni ebből a csapdából. Úgyhogy ennyi lett volna mára, hát jó, hosszúra sikeredett, mondtam, hogy nem lesz rövid. Remélem, hogy valakinek ez megnyugvást hozott, valaki meg még nagyobb pánikba esett, ki, hogy látja ezeket a dolgokat. Ezek a tények, ugye, mindenki tegye úgy, ahogy jónak látja, nem vagyok pénzügyi tanácsadó, Isten áldjon mindenkit, és csak óvatosan okoljanak világába.